Ebben a videóban a 6x1-es reiki kezelési pozíciókat fogom neked bemutatni. Ha már elvégezted a reiki tanfolyamot, akkor már tudod használni. A 6x1-es kezelési pozícióból 5 pozíció a fejen fog történni, egy pedig az alhas területén. Mindenki a tanult módon nyissa meg a reiki csatornát. Most az egyik kezedet helyezd lazán a tested mellett tojástartásba, a másik kezedet pedig helyezd a homlokodra. Most mindkét kezedet helyezd két oldalt a halántékodra. Most visszamegyünk, hogy az egyik kezed tojástartásba kerül, még a másik kezedet hátul a homlokoddal szembe helyezed. Maradjon a kezed tojástartásban, még a másikat lecsúsztatod a tarkódra. Most az utolsó kézpozíció következik a fejen. Egyik kezedet helyezd a fejtetőre, míg a másikat lazán tartsd mellette tojástartásban. És most mindkét kezedet helyezd az alhas területére két oldalra. Minden pozíciót legalább 2 percig tarts ki. Ha tetszett a videó, iratkozz fel a YouTube csatornánkra, látogass el a honlapunkra, ahol további érdekes információkat olvashatsz a reiki világából.